Az amerikaiak lekapcsolták. De miről is van szó? Elsőre azt gondolhatnák, hogy Vojna Tímeát gyorshajtásért, vagy éppen Rogán Antalt korrupciós ügyek miatt. De nem. Ebben az adásban nem erről lesz szó. Segítek. És ha még nem esett le, hogy miről van szó, akkor tarts vele. De ha leesett, akkor is. Kezdünk! Így néz ki, amikor Amerikában lekapcsolják a TikTokot. Sziasztok! Én Gábor vagyok, ez pedig itt, ami van már meg. Íme, egy újabb nap a paradicsomban. Egyébként Timiről pár napja olvastam egy cikket, ami arról szólt éppen, hogy vészesen közelít a tűz a Los Angeles-i otthona felé, úgyhogy innen is minden jót kívánunk neki, és szorítunk neki, hogy minden rendben legyen. Csuriban a kéz. Ahogy a bevezetőben is említettem, január 19-én, vasárnap, az amerikaiak bennelték a TikTokot. Ha még nem hallottál róla, és nem tudod mi az, akkor elárulom neked. Nem öregapád kapukkos órába, és nem is a mini friss lehellek 2 kalóriában. De köszi boomer, hogy itt vagy. Nem adnál egy TikTokot? Ez az én taktikám. A TikTok a világ egyik legnagyobb social media platformja. Amerikában körülbelül 170 millió felhasználónak nyújtott minden nap feledhetetlen órákat, a görgetés és a kiégett agyoltárán. Erre mondta az USA azt, hogy bye. A legfelsőbb bíróság döntése értelmében vasárnaptól megszűnt a szolgáltatás az Amerikai Egyesült Államokban. A bejelentkező felhasználók pedig csak annyit olvashattak, hogy Bocsika, a TikTok jelenleg nem elérhető. Törvényt hoztak a betiltásáról az Egyesült Államokban. Ez sajnos azt jelenti, hogy jelenleg nem használhatod. Szerencsére Trump elnök jelezte, hogy dolgozni fog a megoldáson, ami lehetővé teszi a TikTok visszaállítását. Majd velünk. A legfelsőbb bíróság nemzetbiztonsági okokra hivatkozva elkaszálta a TikTok fellebbezését, és beszántotta az egyik legnagyobb social media platformot az Amerikai Egyesült Államokban, aminek következtében a Google és az Apple digitális polcairól is eltűnt a szolgáltatás. De miért? Ahhoz, hogy ezt megértsük, ugorjunk egy kicsit vissza az időben. Nézzük meg, mi is az a TikTok. Szóval a TikTok eredetileg Musical.ly néven futó alkalmazás 2014 áprilisában debütált. Alex Zhu, Liu Yang, 2 jó barát fejlesztette a platformot körülbelül fél év alatt. Eredetileg oktatási célokra szánták, közkedvelt volt a Gen Z körében, akik, ha lehet így fogalmazni, ide menekültek a boomer Insta, Facebook, YouTube elől. A fejlesztők egy idő után észrevették, hogy a felhasználók nem igazán arra a célra használják a platformot, amire ők eredetileg kitalálták. A fiatalabb generáció tagjai ugyanis rövid, filteres, táncolós, tátogós videókat kezdett el feltölteni, úgyhogy nem sokkal később hozzáalakították az igényhez a platformot. A Musical.ly rohamosan fejlődött. 2016-ra körülbelül 90 millió felhasználója volt, és napi körülbelül 10 millió videót töltöttek fel. Wow! 2017 novemberében bejelentkezett a ByteDance Ltd., és körülbelül $1 milliárd felvásárolta a Musical.ly-t. 1 billion! A ByteDance Ltd.-nek volt egy saját fejlesztési platformja, a Douyin. A Douyin 2016-ban debütált Kínában. 2018-ban a ByteDance összeolvasztotta a Musical.ly-t és a Douyin-t, és ebből született meg a ma is ismert TikTok. 2024-re körülbelül 2 milliárd felhasználója volt, és ebből körülbelül 170 millió amerikai felhasználója. Körülbelül 8,5%-át teszi ki az amerikai felhasználók száma a TikTok felhasználói bázisának. De azt tudtad-e, hogy körülbelül 334 millió ember él Amerikában, amit hogyha összevetünk, akkor a 170 millió TikTok felhasználó annyit tesz, hogy kicsit több, mint az amerikai 50%-a használta a platformot. Gondolj bele, beállsz egy tömegbe, melletted a jobbra lévő ember. Nem használja a platformot, te pedig használod. Egyébként a TikTok történetében nem egyedüli eset, hogy egy ország bannolja éppen a szolgáltatást, 2020-ban ugyanis India is megtette ugyanezt. Szóval ebben a környezetben döntött úgy a Biden kormányzat, vagy később az amerikai legfelsőbb bíróság, hogy 2025. januárjában TikToknak mennie kell. Mint ahogy az előbb megtudtuk, a kínai tulajdonban lévő TikTok nemzetbiztonsági kockázatot jelent az amerikaiak számára,
Mert hogy túl sok amerikairól van, túl sok felhasználó információ kínai kézben. Ha innen nézzük most függetlenül attól, hogy több millió tartalomgyártó vesztette el a kinkeserves szenvedés által felépített közösségét, kötőjel megélhetését, nem kis fejfájást okozva ezzel rengeteg vállalkozónak az USA aggodalma, a nemzetbiztonsági kockázatra történő hivatkozás ugyanis valós veszélyt rejt magában. Nem kell messzire mennünk, csak a szomszédos Romániáig, ahol 2024-ben szólt bele a TikTok az elnök választás első fordulójába, ahol ugyanis az ultranacionalista Kálin Georgescu nyerte a fordulót. Igen, csak kétes módszerekkel. Az Európai Bizottság pedig ennek következtében vizsgálatot indít a TikTok ügyében. Na de ne legyünk már álszentek. Itt nem az a probléma, hogy egy piaci tulajdonban lévő cég birtokolja amerikaiak 100 millióinak az adatait, hanem az a fő probléma, hogy egy kínai tulajdonban lévő cég birtokolja amerikaiak 100 millióinak az adatait, ami által Kína veszélyeztetheti az amerikai szuverenitást. Azzal semmi probléma nincs, hogy amerikai tulajdonban lévő cégek, mint a Facebook, vagy éppen a Google birtokolja amerikaiak 100 millióinak, vagy éppen a világon élő milliárdoknak az adatait. Itt sem kell messzire mennünk, hát mindannyian emlékszünk még a Facebook és a Cambridge Analytica közös munkájára, 87 millió amerikai adataihoz fértek hozzá illetéktelenül, és igen, ezzel választásokat döntöttek el. Hát persze, Zuckerbergnek köszönhetjük Donald Trumpot, és a Brexitet is. Köszi Zuckerberg! És hogy kinek kedvez a TikTok kitiltása Amerikából? Hát persze, hogy két nagy amerikai tulajdonban lévő vállalatnak, a Metának, aki a Facebookot és az Instagramot birtokolja, és az Alphabetnek, aki a Google-t és a YouTube-ot. Ezt mi sem bizonyítja jobban, hogy abban a pillanatban, amikor a TikTok és a ByteDance tulajdonában lévő CapCut, ami az egyik legismertebb videószerkesztő, eltűnt az amerikai piacról, Adam Mosseri, az Insta vezére bejelentette az Insta Edits-et. Állítólag kísértetiesen hasonlít a CapCutra. Today we're announcing Edits, a brand new app for making videos on your phone. Mi következik ezután? Fogalmunk sincs. A leköszönő Biden kormányzat ugyanis Donald Trumpra tolta át a döntés hatáskörét, Donald Trump pedig bejelentette, hogy 50%-os amerikai tulajdon esetén visszakapcsolhatják Amerikában a TikTokot. So I said, I'll approve, but let the United States of America own 50% of TikTok. I'm approving on behalf of the United States. Valószínűleg Donald Trump beiktatását követően 90 napra visszakapcsolhatják a TikTokot, ugyanis ennyi haladékot még törvény szerint adhat a ByteDance-nek Donald Trump arra, hogy tető alá hozzák ezt az igencsak kényes üzletet. És hogy miért mondom ezt? Azért, mert eddig a pillanatig a legjobb tudomásunk szerint a ByteDance-től senki nem update-elte azt az álláspontját a cégnek, miszerint TikTok nem eladó. Úgyhogy az is elképzelhető forgatókönyv, hogy az amerikaiak TikTok nélkül maradnak. Persze simán lehet, hogy mire ez a videó kikerül, már ugye rég túl leszünk az amerikai elnök beiktatásán, és az új amerikai elnök Donald Trump egy kattintásra megold minden problémát. De ha a feleknek nem sikerül megegyezni, akkor bizony, viszlát madár! Viszlát madár! Madár! És hogy mi lesz ennek a rengeteg felhasználónak a sorsa? Ezt sem tudjuk. Az amerikaiak leginkább arra számítanak, hogy a Facebook, az Instagram és a YouTube felé veszik a felhasználók az irányt, de a tendencia jelenleg azt mutatja, hogy leginkább a Red Note felé. Szuperjós tehetségemnek köszönhetően pedig mára a TikTok szolgáltatása teljesen visszaállt az Amerikai Egyesült Államokban, úgyhogy innentől mindenki szabadon TikTokozhat. Legalábbis egy ideig. Ha tetszett ez a videó, iratkozz fel a csatornámra, és írd meg nekem kommentben, hogy te mit éreznél, hogyha Magyarországon szüntetnék be a TikTokot. Köszönöm, hogy benéztél!